szépen, Dani, a felfoglalás. Kedves fiatalok, mondhatom, hogy barátok, nagyon-nagyon sok barátok is ismerősöm, amik közvetek, akiket már láttam, akikkel már összetakítottuk, vagy egy kicsit intettünk itt egymásnak a sorokban. Szóval nagyon örültem az ismételt meghívásnak, hogy üdvözlettek közvetek, és annak a témának, amit kiírtak a szervező, azt az ének írnám, hogy oda állt. Azt mondják, a kulgárból kell szólni. Én nagyon örültem az időzítésnek, amit hallottam napja előtt két nappal. Nem tudom, hogy ebben mennyi szándékosság volt, de remélem, hogy a múlt heti, a két héttel ezelőtti csillagos barrangolás után sem a temetőbe fogtok bolyongani holnap után, mondván, hogy felvelkesüljük az odaállt a kultivák keresésére kapcsolatban, hanem inkább megnézitek azt, vagy komolyan veszitek azokat a gondolatokat, amelyek itt ma este el fognak hangozni. Vannak itt vendégek, és amikor azt kértétek, hogy ugye tegyük fel a kezünket, mik vannak itt elsőként, mert látom, hogy elég sok vendég is van, és olyanok is vannak, akik mondjuk másodjára vannak, olyanok is, akik sokat jönnek ide. És mégis azt mondom, hogy van egy éles határvonal itt közöttünk. Egy nagyon éles határvonal. Ketté lehetne osztani. Vannak azok, akik azt mondják, hogy a Szentírásból merítenek mindenféle üzenetet, és ezek az üzenetek, ezek mindig a túlvilágról szólnak. Persze van evilági kihatásuk, de mindig ilyeneket mondnak, hogy egy olyan igét küldött nekem az Úr, ami engem így megerősített, úgy megerősített. Azaz vannak itt olyanok, akiknek vannak a túlvilágról való érdekeik állandóan. Ilyeneket mernek mondani, hogy az Úr ezt mondta nekem, meg megmutatta az Úr, ki lesz az én párom, megértettem Istentől, hogy hol kell tovább tanulnom, és a másik csoportba tartozók azok meg ezt nem értik. Nem értik. Sokkal inkább úgy nyilatkoznánk, hogy ez a ti könyvetek, ez a Biblia. Ezután a bemutatás után, amit Dani elmondott el, mert most nem tudok felmutatni egy Bibliát, elmondom nektek, hogy ezt a tokot azért hordom az iPad-emben, mert egyszer azt mondta egy 18 éves fiatal, csak úgy mesztelenül hordtam az iPad-et, mert az volt mesztelenül. Szóval így volt. Hogy hirdettem az igét, hogy ilyen fekete tok volt azért a hátulján, hogy ne lássák, hogy a bűnös megrágott alma jel van benne. 18 éves fiú mondta a nagyszüleinek, akik gyülekezeti tagok voltak ott, hogy egy dolog nem tetszett az Isten tiszteletben, hogy lelkipásztor nem a Szent Bibliából olvasott föl. Hogy az volt egy ilyen tokkal megyek. Maximum annyit láttam, hogy így sugárzik az arcom, ahogy olvasom. Nagyszerű eszköz, de látom Ricsit is tolmásról. Nagyon jó volt tolmásnak táborbűznél. Előző évben sehogy nem láttam a Biblián lapjegyénél, pedig én mindent olvastam, az emberek nézték, honnan tud az ilyen jól olvasni. Igét a macsokért nem. De visszatérve erre, mert ez egy fontos példa lesz, hogy világít az ide is megváltod. Szóval hogy van az, hogy nagyon sokan azt mondják, hogy ezt olvastuk a Szentírásból, így megsegített, és a többiek, meg mások azt mondják, hogy ez a könyv a ti Bibliától, ami nektek annyi üzenetet ad, hozzám nem szól. Akkor meg is próbálja, ki is próbálja ezt valaki, hogy van valami könyv ott a nagyszülőknek a polcán, leveszi, kinyitja, olvas, és azt mondja, nem értem. Nem látom, miért olyan lelkesek sokan. Miért lelkesek százak, miért lelkesek ezrek, miért lelkesek százezrek, vagy milliók a világon a Bibliával kapcsolatban, nekem unalmasnak tűnik. Nekem száraznak tűnik, nekem egy ilyen halott könyv az egész Biblia. És egyáltalán ez a túlvilággal való kapcsolat, ugye a címünk, az oda át, az megfoghatatlan számomra. Nos, ha úgy vagy itt, hogy abban a csoportban tartozol, akinek ez a tapasztalat, hogy olyan száraz, olyan üres, olyan halott könyv, vagy hogy nem látsz át, nem látsz oda át, nem tudsz behatolni a te tekinteteddel a másvilági szférába, úgy, mint ahogy mondják neked egyes ismerőseid, hogy de megéreztem Isten szeretetét, meg a Szentlélek így vezetett, akkor nagyon jó tetted, hogy eljöttél ma este. Miért? Azért, mert abban szeretnék segíteni, hogy megértsed azt, hogy miért nincsen neked olyan érzékelésed, ami adna információt a túlvilágról. Hogy megértsed, hogy neked miért nincsen szemed arra, hogy meglássad azt, ami a túlvilágon zajlik, persze e világi kihatással. Hogy megértsed, hogy miért van az, hogy a másik olvassa a Bibliát, és nem intelligensebb nála, nincsen több diplomája, mint neked, és ő azt mondja, hogy jaj, minden volt benne. Újra olvastam, és megint más üzenete volt, milyen jó volt, te meg olvasod, és neked semmi nincsen.
intelligenciáddal felfogtad a vasodat, úgy nem jön belőle semmi. Van egy nagyon érdekes igevers ezzel kapcsolatban is. A Szentírásban a zsidókhoz írt levél 11. rész 27. verse Mózesről mond egy nagyon érdekes gondolatot. Így mondja Mózes kapcsán az ige, hogy hit által hagyta ő el Egyiptomot, mert nem félt a király haragjától, hanem kitartott, mint aki látja a láthatatlant. Tehát nem most egy hosszú történet lenne, mert neki minden jóban része volt. Egyiptom minden tudományára megtanítatott, a legkomolyabb könyvtárakba volt bejárása, mindenre megtanították, nyelvekre, mindenre, csak egészen ott hagyta, és azt mondja a Biblia, amikor próbál erre egy okot találni, miért? Mert olyan volt, mint aki látta a láthatatlant. Tehát valami nagyon-nagyon jó képességről beszél itt az ige, ami olyan motivációt, olyan erőt, olyan indítatást adott neki, hogy ezért mindent ott hagyott, és eljött, mint aki látja a láthatatlant. Miért? Na, az egész ma estének a középpontjában az a fogalom áll, ami ezt megmagyarázza, hogy miért. Hogy mi ez a bizonyos dolog. És ezt a fogalmat kell nekünk megérteni, hogy mi ez a megvilágítás fogalma. Ez egy bibliai szakértelmezés. Elmondom majd azokat a fő történeteket, ahol mindenhol ugyanaz. Hogyha az új szövetséget nézzük, mindenhol ugyanaz a görög kifejezés áll. A megvilágítás fogalma, nem a felvilágosodás fogalma. Megvilágításnak a fogalma, ez egy nagyon-nagyon fontos dolog. A feleségem most már annyit fényképezett, kölcsönkkel kérjem a gépemet, hogy megmutassam, hogy mire gondolok. Nem, ezt azért leveszünk, mert itt nehéz lesz. Szóval, ha vannak itt, remélem profi fotós nincsen, mert akkor nem fogja elég szakszerűnek tartani ezt a előadásomat, de ugye úgy működik a fényképezés, hogy egészen régen ezüst show nevezek voltak a kamerának a hátulján, ilyen dobozok voltak, azután már fönkerült bele, itt már senki nem emlékszik, mert annál ti fiatalabbak vagytok. Ma meg ott van a CCD, de még annak a síkját is jelzik, ugye a profi fényképezők értek egy pici erre, hogy pontosan hol van az a sík, ahol van egy bizonyos fényre érzékeny anyag, vagy egy érzékelő. Ez ma már ez a CCD. Amikor fényképezel, akkor nem más történik, mint ezt is kockáztatom, hogy volt itt a készülékenben, akkor fényképezel, nem más történik, mint hogy van egy blende, és ugye a tükörreflexes gépeknél van egy tükör, és amikor ezt lenyomod, akkor ez a tükör egy pillanatra fölcsapódik, és fényt enged be arra a fényérzékeny anyagra, vagy érzékelőre. Mondjuk a filmre, vagy itt a CCD-re. Hát most ilyen lassú záridőt nem tudok produkálni, mert nem gyakorlatilag az történik, hogy pillanat, kinyílik, beengedik a fényt, és létrejön a kép. Ennek az alapötlete is szerintem a Bibliából van, ugyanis az a görög kifejezés, amire hivatkozott, az a fotizó kifejezés a Bibliában. A fotográfia szavunk, amely ugye nemzetközi szó lett, a fotográfia az azt jelenti, hogy fényjel való írás, fényírás, fényképezés. Az történik, hogy fény mindenütt ott van, de ez a bizonyos film, vagy ez a CCD nem érzékel ebből semmi. Vak erre a fényre, mert le van takarva, nem látja, hogy mi történik. És amikor megtörténik az a dolog, hogy nyílik a blender, vagy szóval bármi történik, nem hagyod rajta a kupakot, akkor be tud jutni a fény, fényképező gyépeknek a pillanat egy töredékén, abban a pillanatban létrehozza a képet. Ha van fény, és a fénynek az eljutása arra a szerkentyűre, aminek ezt fel kellene fogni, akkor gyakorlatilag létrejön a kép. Folyamatot így is lehetne mondani, hogy van fény, akkor még nincs megvilágítás. Valami kell hozzá, hogy legyen a fénynek bejutása, a megvilágítás, létrejön a kép, aztán van a látás, hogy te látsz, és akkor ebből van a felismerés. Mikor fiatal teológus voltam, akkor összefogtunk néhányan, és a háború időszakában azt mondtuk, hogy irány ki Szerbiába, persze a magyar lakta területekre, irány a Vajdaságon, menjünk, segítsük meg, nyúzoltam barátomékat, többieket. Vittünk élelmiszert, vittünk nagyon-nagyon sok mindent, mert ott volt egy érdekes megtapasztalásunk a határon. Senki nem volt akkoriban hajlandó nekünk erről papírt adni. Hogy élelmiszert, gyógyszer, ilyeneket vittünk, úgyhogy ment. 4-5 fiatal, zöldfülű teológus, semmiféle, se egyház, semmilyen papírunk nem volt, ment. Mit fognak ott szólni? A katonák voltak a határőrök mellett, azoknak kellett ám a gyógyszerben az élelem. És ott valami történt velük, valahogy elvakult a látásunk, előttünk minden kocsit szétszettek, mikor mi odaértünk. Ugyanúgy, mint bárki más, mint magán nevű dolgozott vele, semmit nem néztek, így átmentek is buszon. Nem, valami elvakult a látás.
A másik érdekes példám, hogy két héten át szolgáltunk, ott karácsony, óév, újév időszakában, és nagyon fáradtak is voltunk, én is beültem a kocsiba, nyúzik a barátom, itt azt mondta, hogy elmegyünk, majd Roma telepen fogunk szolgálni. És hát elálmosodtam ugye az autóba, hogy aludtam, és egyszer csak fölébredtem, mondom, hogy na itt van már a város, megérkeztünk. Így néztem ki a vaksötétet, mert a korán sötétedet már nyilván akkor is, hogy most semmit nem láttam. De hogy ne csodálkozz, mert nem, hogy áram nincs, ezeknek gyertyára sincs pénzük. És akkor bementünk, bevezettek ott szépen minket egy kis roma viskóba, vagy miben, nem tudom, mert tényleg van sötét volt, ezt így vegyétek. Annyit érzékeltem, hogy körülbelül 4 négyzetméteres helyiségben voltunk, körülbelül 20-an. Ennyit lehetett érzékelni. Egy nagyon pici világítás volt, annyira volt elég az a világítás, hogy azt lássam, hogy mi volt a világítás. A világítás egy szerb feliratú szardíniás doboz volt a szekrény tetején, amiben valószínűleg a szardínia után megmaradt olaj volt, abból egy cipőfűző kandikált ki és az égett. Na most, az nem a legjobban égő olaj, tehát az annyi fény tudott, nem úgy volt, hogy bevilágította a szobát, nem is láttam az alapokat, annyit tudott, hogy láttam, hogy egy szekrény tetején volt ez a doboz, és ott valami próbált világítani. Akkor jöttem rá, hogy az ígyét valahogy itt látni kéne, de nem tudom, hogy kéne ezt emlékezetbe, elmondtam, hogy mi van az alapígyét körülbelül, és odaadtam az Zolinak, hogy egyet fényképezzen már. Amikor fényképezett, akkor egy 60 másodpercig láttam, hogy körülbelül 20 ember volt a szobában. És utána később hazatérés után egy hónap, amikor előhívtuk a filmet, akkor láttam, hogy kik voltak, hogy hogy nézett ki a szoba. A lényeg, hogyha van fény, és a fény valahogy bejött a helyére, akkor láthatóvá válnak a részletek. Így vannak a túlvilág dolgai, az odaállnak a dolgai. Azok hiába vannak a teljes pompában. Azok hiába vannak rengeteg részlettel, nagyon-nagyon gazdagon, hogyha te ezekre valamiért vak vagy, nem csapódod még föl a tükör nálad, akkor semmit nem látsz ezekre. Nem tudsz érzékelni. Lehet, hogy én itt voltam annak idején, amikor főiskolára kerültünk, hogy nekem a legjobb barátom, akivel jártunk Budakalászról be főiskolára, mindig mondta nekem az Isten dolgait, én meg egyszer semmit nem értettem vele. Teljesen vak voltam rá. Mondta nekem, meg tiszteltem, meg tudtam, hogy nem beszél őrültséget, de én nem tudtam állni. Vak voltam rá, hozzám nem jutott be az a fény. Ő meg mondta, hogy teljes, tündöklő erejével ragyog a fény, a Jézus, meg Szentlélek, minden, és hozzám nem jutott be. Hiányzott az én életemben a megvilágítás. Na most már egészen kicsit távolabb ugaszkodva a fényképezéstől is, és az odaállnak a túlvilágnak a dolgaira, és a mi kapcsolódásunkra térve a túlvilágnak kapcsolatban, ezt kell mondanom, hogy ha a Szentlélek nem világítja meg neked, a túlvilág rád vonatkozó dolgait, mert úgy teljesen meg kell bucskálni, nem lehet, hogy az mi van, mert megnézzük egy kicsit, ha a Szentlélek nem világítja meg neked, a túlvilág te rád vonatkozó, erre az életre, minden nap életre vonatkozó dolgait, akkor te abból semmit nem fogsz meglátni. Akkor neked mondhatják, akkor te lehetsz olyan, hogy most először vagy itt, és erről semmit nem tudsz, lehet, hogy olyan vagy, ki már ötször voltál, lehet, hogy mindig jársz, ebbe a gyülekezetbe jársz, másik gyülekezetbe, templomba, de te valamiért, és majd mindjárt kidolgozzunk, hogy mi ez a valami, te valamiért nem tudsz ennek az élménynek, ennek az átmérésnek a részese lenni, akkor te ebben teljesen vak vagy. Akármilyen jó fények lehetnek körülötted, akkor abból nem lesz képalkotás benne, nem lesz egy fénykép, nem lesz egy átélés a túlvilágnak, az odaállnak a dolgaiból. Viszont a jó hír, hogy Jézus Krisztus azért küldte el az ő szent lelkét, hogy ő pontosan ezt a munkát végezze el bennünk. Ezt a bizonyos megvilágítást. Teológusoknak és többieknek mondom, akik ugye ezt a bizonyos fotizót, ez szerepel ott mindig a szövegben. Ebben még nem ebben az igeversben, amikor Jézus beszél János 14:26-ban, így mondja, hogy a pártfogó pedig a Szentlélek, akit az én nevemben küld az Atya, ő majd megtanít titeket mindenre, és eszetekbe juttat mindent, amit én mondok neked. Ez még csak a felvezetése annak, így mondja, hogy majd megtanít ezekre a túlvilági dolgokra, meg eszetekbe juttat. A Pál apostol kezdi ezt kimondani. Efézusokhoz írja az első, a levél első részének 17.-18. versében a következőt. És kérem, hogy ami Urunk Jézus Krisztus Istene, a dicsőségnek Atya, adja meg nektek a bölcsesség és kinyilatkoztatás lelkét,
megismerjétek őt, és világosítsa meg lelki szemeteket, hogy meglássátok, milyen reménységre hívott el benneteket, és így tovább. Ez az a bizonyos igen, amire én célzok, hogy ezért akarja a Szent Lelket elküldeni Jézus nevében az Atya, hogy ő megvilágosítsa a mi szemeinket, hogy meglássuk ezeket a túlvilágról mifelénk jövő dolgokat. És ezek kulcskifejezések. Erről beszélnek, hogy ha megvilágításra kerül számodra az Istennek a szava, akkor egyszerűen megérted, ha nem, akkor nem tudsz mit csinálni. Akik szeretnek közületek olvasni velem együtt, akkor tudjátok, hogy nagyon sokszor van egy érzés benned, hogy olvasol egy könyvet, és vagy valamit nem értesz, hogy egyáltalán most hogy ment ez a szál, vagy nem értesz egyet vele, és nagyon szeretnél a szerzővel beszélni. Hát persze tudod, hogy ez annál bonyolultabb, el kéne menni valami íróolvasó találkozóra, szóval nem egyszerű. Én azt mondom neked, hogy egy könyv van, de van egy könyv. Ez egyetlen egy könyv a világon, amelynek olvasásakor te szüntelenül kapcsolatban lehetsz a szerzővel. Szüntelenül. És ez a Szentírás, ez a Biblia. Az egyetlen könyv, amit tényleg úgy tudsz olvasni, hogy előveszed és megszólítod az Urat, Uram, most szeretném megérteni, hogy te itt mit írtál. Emberek írták a Bibliát, de Isten ihlette, tehát Isten volt a szerző. Tehát végül is ő áll a könyv mögött. Én most szeretném megérteni, és olvasod, és valami ott megállít téged, amit nem értesz. És akkor vagy megállsz egy kicsit, hogy kimondottan megállsz, hogy úgy imádkozol, vagy csak így, hogy Istenem, én ezt most nem értem, kérlek segíts már ezt megérteni. És újra olvasod. Vagy tovább olvasod. Vagy olyat olvasol, amit őt felháborodsz. Mert nem értesz egyet, van ilyen? Nekem nagyon sokszor. Csak azt mondom neki, Uram, miért ezt írtad ide? Én annyira valami más szeretnék itt olvasni. Ez engem felháborít. És akkor ő, mint a szerző, elmagyarázza. És megértem. Képzeld el. Ilyen interaktív könyvet olvashatsz. Nincs még egy ilyen. Nagyon sokáig válhatsz, amíg majd beszélsz a Susan Collins-szal, vagy valaki, hogy ott miért így alakulta, miért így történt ez a fordulat, nem tetszik, miért nem másképpen írtad meg a könyv végét. Szentírás olyan. Megkérdezed. Elmondod Istennek. Ez az a dolog, ami az imádság. Nem az az imádság, amire mi gondolunk, hogy indulunk, vagy sokan gondoltuk, hogy indul egy keresztvetéssel, nem tudom, hogy kell hozzá csinálni. Beszélgetsz az Istennel. Kommunikálsz a túlvilággal. Nem mindent, hogy milyen módon. Így igen lehet. Azt mondta ez az ige, amit felolvastam, hogy megvilágítja a lelki szemeinket. Ez azért érdekes, mert amikor megszülettünk mindannyian gyermekeként, csecsemőként, a vacsorbeli barátomnak most van ismét egy gyermeke, egyből a gyermek megkapja az öt érzékszervet. El tudjuk mondani, melyek ezek? Hallás, egymára. Látás, szaglás, ízlelés, tapintás. Kapunk öt érzékszervet. Mindenki, aki egészségesen születik meg, ezzel az öt érzékszervvel születik. Ez azért fontos ez az öt érzékszer, mert minden, amit most arra te tudsz, azt onnan tudod, hogy az öt érzékszerved által begyűjtötted. Semmi másból. Nem tudhatod másból. A Tolmás Ferenc gondolat kis csapat jött, úgyhogy mondom, hogy a csigától én kaptam egy szakállas agálát, biztos ti ismeritek az agálnáját. Az azt csinálja az a kis állat, ez egy egyszerű sikerület, mondom, úgy kell képzelni, hogy gyíkod, de ilyen nagy nyüstik vannak rajta. Akár hovat itt teszem a lakásban, a feleségem vagy a riadalmára, ott először ez megvan itt, megint nézeget, forgatja a személy kukoldal, 360 fokba mindenfelé, és sehol nem megy anélkül, hogy a nyelvével meg nem érinteni. Az információ nagy részét nem a látással, hanem a megnyalással szerzi. Akkor leteszem a ilyesmi fölcsönle, megnyolja, és tudja, hogy itt ki fog kaparni, amikor én üldözni próbálom, és úgy is van. Tudja, hogy ott nem nagyon tud menekülni, tehát ott ilyen, tudja, hogy szalad, és nem jól van menni. Vagy ha a szőnyegre teszem, akkor ott is először megvan ilyen, ott a megnyalja, még lehet, hogy lát, de pontosan tudja, hogy azon úgy tud tekerni, hogy nem lehet tudod. Tapintás, stb. Állatoknak, embereknek nem. Viszont, ha neked a túlvilágról, az odaáról, majd célunk ez, hogy mindig visszakanyarodjak, neked nincsenek információid, meg érzékeléseid, akkor az volt, hogy neked hiányoznak bizonyos érzékszerveid. Megvan a látás, hallás, szaglás, ízlelés, tapintás, oké, sok mindent össze lehet szedni ezek által. De kellene ám lelki fül is. Kellenének lelki szemek, lelki ízlés, lelki érzékelés.
Ha ez nincs meg, az nagy probléma. Mert akkor erről a területről te semmit nem tudhatsz. Semmi nem jön be hozzá. Ne felejtsd el, a fizikai világból minden, amit megtanultál, ezek által történt. Láttad, hallottad, megszagoltad, gyerekként meg is. Szárba veszed, meg is kell szopogatni, érinteni, stb. Mindent, a forró kályhatjuk ezen mindent az ember, öt érzékszerve által bekült. Ha nincsenek lelki érzékszerveid, akkor az nagy probléma. Márpedig az összes érzékszerveinket születéskor kaptuk, a lelki érzékszerveinket az újjá születéskor kapjuk meg, akik most nem tudják, miről beszélek, hadd mondjam azt, hogy az a bizonyos kifejezés, amiről olyan sokszor beszélünk, hogy hitrejutás, hogy valaki mondja, megtérés, az az ajánl, hogy te újjá születsz. Az Úr Jézus is beszél erről sokan a Szentlélekben, amikor te odamész az Istenhez, és azt mondta, hogy Uram, én mostantól. Eddig is elhittem, hogy te vagy, ami olyan, aki azt mondja, el sem hittem, hogy te vagy, de elhittem, hogy vagy, most oda jövök hozzá, visszatérek hozzá, te nézd meg olyan, csak pedig tőled eredek, én is, visszatérek hozzá, ez a megtérek, régi Magyarország, megtért a vadászatból valaki, az azt mondja, hogy visszatért valahol. Tehát visszatérek hozzá Isten, akkor újjá születsz, és amikor megszületsz így lelkileg, akkor megkapod a lelki érzékszervet. Lesz lelki füled, ezen túl megvan a szavakat is, amelyeket idáig nem. Akinek van lelki füle, az ma este hall üzenetet. Többiek meg azt mondták, hogy jaj, hát ilyen örültet is minden kell füle, nem hall, és elindben. Hújászül ezt, lesz lelki szemed. Olyan dolgokat fogsz meglátni, amire eddig teljesen vak voltál. Most kinyílik ez a szemed. Látod a dolgokat. Lesz lelki tapintás a érzékelése. Azaz, bemész egy bizonyos közegbe, és úgy érzékeled azokat a dolgokat, amit addig nem. Tehát ahogyan ami fizikai, testi megszületésünkkor kapunk öt érzékszerve, mindent ezek által ismerünk meg, mindent ezek által tudunk felfedezni, úgy, ami lelki megszületésünkkor. Az lehet 18 éves korodban, de hamarabb is, vagy 60, vagy 70 éves korodban, bármikor, akkor megszületsz, lelki csecsemő vagy. Akkor kapsz új érzékszerve. És akkor kezded már kapizsgálni, hogy miért mondják azt, hogy ebben a Bibliában ilyen üzenet volt. Akkor el tudod már képzelni magad is tapasztalat, hogy miért mondta mindig a barátod, hogy engem a Szentlélek vezetett most arra, hogy nem sok perccel ezelőtt, 5 óra környékén még felvillant a telefonom, hogy valaki a Trinity csoportban a Facebookon írt valamit, az ifjúsági vezetőnk, és annyira jó volt, annyira kellett nekem az a bejegyzés, amit odaírtam neki, hogy nagyon-nagyon köszönöm, állás vagy, a Szentlélek iratta ezt ki belőle biztos. Nekem nagyon-nagyon jó volt az az egy mondat. Érted? Utána érteni fogod, hogy mi ez, hogy valaki a Szentlélek követ egy ilyen vezetés. Hogy ezt most kell kérni. Feleségem mondta, nagyon sokszor, hogy nagyon gyakran átéri azt, hogy valamit csinál, konyhai munkát, vagy bármit, és bevillom valakinek a képbe. Bevillom, hogy ezt most el kéne hívni. Ennek most kellene egy SMS-t küldeni. És mindig, amikor fölhívja, hogy küld egy SMS-t, mindig ugyanez a reagás van. Fú, hát honnan tudtad, hogy pont most kellene, vagy ilyesmi. De ez csak akkor lesz, ha már megszületnél végre. Lelkileg. Attól még nem lesz, hogy prímaházban jársz. Attól még nem lesz, hogy a templomba jársz. Attól sem, hogy nem jársz imázban, meg templomba. Attól sem. De akkor lehet, ez, akkor megkapod ezeket az érzékszerveket, hogyha te lelkileg megszületsz. Tehát odaadod a te életedet az Istennek a kezébe, és azt mondod, hogy én szeretnék az odaátról, Istenem, a te világodról. Tehát nem csak információkat szerezni, hanem átéléseket szerezni. Szóval ez az az élmény, ez a bizonyos fotizó, a fényírás, amikor a Szentlélek fényel tud írni a te színedre. Ma már mindenki fényképezik, úgyhogy mindig jusson eszedbe, hogy csinálsz egy fényképet a mobiloddal, vagy bármi máshol. Jé, amit én most csinálok, egy olyan találmányt használok, amit Isten alapvetően elsőre a Szentléleknek talál ki. Ő az első és mindenek fölött való fotográfus, aki megvilágítja a színeibe. Nyílik, bemegy, és oda ír egy képet. Sokszor tényleg képet kapunk. Én nagyon sokszor így veszem az Istennek az üzenetét, egy képet kapunk. Oda rajzolja a szemedet, belefotózza a szívednek a CCD-re. Gondolj erre majd ezen túl mindig. Ha nincsen ez az élményed, nem történik ez a bizonyos dolog veled, akkor egyszerűen meg kell, hogy nyíljon a szemed, és azokra a dolgokra, amelyek túlvilági, odaátról való dolgok, de ebben a jelen életben van jelentősége.
Jó, ugye ez már a hosszú bevezetés után négy dolgot szeretnék még kiemelni, hogy mire jó ez. És szeretném, hogyha úgy figyelnél el, hogy a végén el fogom mondani, hogy hogyan lehet ez a tiéd, akkor is, ha egy hívő emberként vagy, és mégis egy kicsit sárdít, nem igazán megy neked ez az Isten akarat ismerés, és akkor is, hogyha nem vagy hívő ember, ez mit jelent, amit az előbb mondtam, hogy nem volt olyan, hogy te átadtad az életed irányítását bűneiddel, az uralommal, a hatalommal együtt az Isten. Akármely csoportba tartozunk, kettő csoportba tartozunk, még én elmondom, hogy tudod ezt megtapasztani. Szóval az első ide, hogy az Isten felnyitja a te lelki szemedet, akkor te meglátod a megoldást a te problémát. Azt hiszem, amiben egy csoportban vagyunk mindannyian itt, és nem kettőben, az az, hogy mindegyikünknek van problémája. Sok, és valószínűleg van egy jó nagy mindenkinek. Ami van sok kicsi, de szinte biztos, hogy mindenkinek azért van egy jó nagy. Egy nem van. Ha Isten felnyitja a lelki szemedet, ha jön ez a megvilágítás, ha nyílik a lelked, bejön a fény, kialakulik, akkor meglátod a megoldást a problémára. Ezt a négy pontot, négy ilyen dolgot fogok mondani, mindegyiket egy szentírásbeli történettel szeretném alátámasztani. Gyorsan fogok ezeket átszaladni, akik nem ismerik, azok majd vagy keressétek ki, mondani fogom az ige helyeket, fölültetek, megjegyzétek, a meghívó barátokatról megkérdezik. Ez a történet, amivel ezt szeretném szemléltetni, hogyha Isten felnyitja a lelki szemedet, akkor meglátod a problémádra való megoldást, az Genesis 21-ből származik, tehát Mózes első könyvének 21. részéből, ahol Sára és Ábrám története van, ez a későbbi Ábrahám, ők egy házas pár, és sőt, nem csak az ő történetük, hanem még Hágáré is, és az ő fiaiké. És az ő fiaik pedig Izmael és Izsák. Arról van szó, hogy Ábrám, későbbi Ábrahám, kap egy ígéretet Istentől. Azt mondja neki Isten, hogy téged nagy nemzet atyává teszlek, meg utána még azt is mondja, hogy sok nemzet atyává teszlek. Egy gondol vele, hogy még egy gyerek sincs. Hát ez elég nagy probléma, hogy ezt az ígéretet elhinni, meg meghallgatni. És akkor ugye az ígéret szerint születni fog gyerek, és akkor várják, hát itt nagy nemzet atyának kéne lenni, meg sok nemzet atyának, és már 90 éves a férfi. És nem jön a gyerek. Egy sem. Sára a feleség mentő ötlettel hozakodik elő, és azt mondja, nagy lelkűen, nagy vonalúan, férjen, hát akkor feküdj le az én szolgálomban Ágára. Ábrám azt mondja, de jó ötlet, ezt tényleg megcsináljuk, köszönöm szépen, megköszönjük a feleségének, és megtörténik a bizonyos dolog. Most amit meg kell érteni, hogy az ugyan a Bibliában van leírva, de nagyon tisztán látszik, hogy ez nem Isten terve volt. Ez Sára terve volt. Értitek ezt? Tehát születik egy megoldás, mert jön a gyerek. Lesz gyerek. De ez nem az Isten terve. Ez a Sárának a terve. Megszületik a gyermek, Izmael, és Isten nagyon kegyelmes, mert azt mondja, hogy őt is nagy nemzetté teszem. Bár nem ő az a gyerek gyermeke. Nem, Isten nem így tervezte. Isten nagyon kegyelmes, és mondja, hogy őt is. Nem, mint ki. Hát az ígéret gyermekét, aki még nem született meg, de Isten kegyelmes, őt is nagy nemzetté fogom tenni. Később ő lett az arab nemzeteknek az atya. Minden araboknak az ősatya. Telik múlik az idő, és Isten terve is megvalósult, Sára is teherbe esik. És ott meg megszületik a gyermek, aki ugye Izsák lesz, aki pedig Izrael népének az ősatya. Megvan a feleség, gyermek, szolgáló és gyermek, és a feleség Sára most ezt csak igazán féltékeny. Azt még csak elnézte, meg hát úgy találta ki, hogy egy éjszakás van. Igen ám, de most valószínűleg az első szülött lesz a kedvenc. A szolgálónak a fia, meg valószínűleg a szolgáló nem én, meg a másod szülött gyerek. És elűzi Hágárt a gyerekkel együtt. Valószínűleg azt akarja, hogy meghalljanak, ugyanis egy tömlő vizet és egy kenyeret ad neki. Ez sivatagi körülmények között van. Tehát egy tömlő víz, nem sok minden, elég ilyen börtönlőt kell elképzelni. Elmegy, elmenekül Hágár a szolgáló kisfiával együtt, és elfog minden. Na most olvasok egy két verset a Szentírásból, figyeljetek ide. Genesis 1-Mózes 21-15-16. Amikor kifogyott a víz a tömlőből, letette Hágár a gyermeket az egyik bokor alá,
Maga pedig elment, leült vele szembe egy nyíllövési távolságon, és ezt mondta, ne lássam, amikor meghal a gyermek. Ott ült vele szemben, és hangosan sírt. Na neki ez volt a problémája. Mint ahogy neked is van, nekem is, neki ez volt a problémája. Gyakorlatilag tudja, hogy most következik az agonizáció. Valószínűleg a szomjahalás, az éhenhalás, itt most szomhalál lesz. A lehető legmesszebbre egy nyílődési távolságra, de azért, hogy lássa, látni is akarja meg is a gyereket, az a ő gyereke, ameddig csak lehet látni szeretni, de tudja, hogy a gyerek valószínűleg hamarabb szomjahal, mint ő, itt a vége. És ott ül, hogy én is szomjahalok, meg a gyermekem is. Ekkor jön a lényeg. Ekkor jön az, hogy Isten látta ezt a helyzetet, és elpillantott egy angyal. 19. vers. És megnyitotta Isten az asszony szemét, úgyhogy az meglátott egy forrást, odament, megtöltötte a tömbölt vízzel, és megitatta a fiút. A történet kulcspontja, fordulópontja, hogy megnyitotta az asszony szemét. Eddig is ott volt a forrás, Isten nem oda teremtett egy forrást. Nem az volt a megoldás, hogy itt már nincsen semmi, megoldás, nincsen víz, nincsen semmi, gyorsan teremtünk egy forrást. Nem. Eddig is ott volt a megoldás, és látni lehetett volna, de kellett, hogy Isten világosítsa meg az asszonynak a szemét, hogy ő meglássa a megoldást. És így Izmael nem halt meg, és nagy nemzetnek az atya lett, úgy, hogy Isten megérte. Nem tudom, hogy te milyen problémában vagy, kedves fiatal, kedves barátod, hogy hogyan jöttél ide. Lehet, hogy úgy vagy, hogy minden homályos a szemedet. Lehet, hogy úgy vagy, hogy ott van a szemed előtt a megoldás, de te nem tudod meglátni. Még az is lehet, hogy mindenki más látja. Még az is lehet, hogy mondják neked a nagy kavalkában, mindenki mond mindent a te problémádra. Lehet a valós megoldást is mondják a sokos magaság között. De te nem látod a különbség. Pedig ott van. Ha ebben a helyzetben vagy, akkor neked arra van szükséged, hogy az Isten kommunikáljon veled. Hogy elmondja, hogy mi az a megoldás. Tehát gyakorlatilag az kell, hogy kinyissa a szemedet, megnyitotta a hátrány szemét, hogy megnyissa a te szemedet, mert magadtól nem fogod meglátni. Még akkor sem, hogyha az orrod előtt van, ha viszont Isten nyitja fel a szemedet, akkor egyszerűen meglátod a megoldást a te problémának. Másik ilyen dolog, hogyha Isten felnyitja a te lelki szemedet, akkor meglátod a te előre haladásodnak az akadályát. Ezért is nagyon-nagyon fontos, hogy legyenek neked ilyen érzékszerveid. Hogy mi a te előre haladásodnak az akadálya? Miről beszélek most? Valami ilyesmiről, hogy vannak neked céljaid, úgy gondolod, hogy elérendő dolgok állnak előtted, ez nagyon-nagyon sok minden. Meg akarom találni az életem párját, hányszor volt már kudarc, nem sikerül. Akarod látni, hogy merre tovább az életben vagy, szeretnél elindítani egy vállalkozást, ha már ott vagy, hogy befejezted az iskolát, próbálsz valamilyen módon, valamilyen területen előre haladni, annyi minden más lehet, amit nem mondtam, de mentél előre, és mindig, mint hogy egy ilyen láthatatlan falba ütköztél. Úgy gondolod, hogy most megint megyek, megint van terv, ezek aztán segítenek, ezek tanácsokat, mentél és egy láthatatlan falba ütközöl. És lehet, hogy máshol, más területeken az életedben sikeres vagy. És jól megy, de azon a területet egy láthatatlan falba ütközöl, nem tudsz egyre a kettőre haladni, neki ütközöl, kilapul az orrod rajta, nem bírsz átmenni rajta. Hogyha ilyen dologban vagy, akkor neked megint arra van szükséged, hogy Isten megnyissa a szemedet. És ennek a négy történetnek ez lesz a közös pontja, hogy mindig az kellett a megvilágosításhoz, és azt is mondja majd minden egyes igenes, hogy megnyitotta az Isten szemét. És akkor mindjárt rájött, hogy jött tovább. Az előbb abban az értelemben, hogy meglátta a megoldást a problémájára. Most arról szólok, hogy egyszerűen meglátod azt, hogy mi az az akadály, miért előre haladásodban, vagy miért nem tudsz előre menni. Most számunk könyvéhez lapozunk a Szentírásban, akinél van 4 Mózes, a 22. részhez. Itt azt olvassuk, hogy van egy proféta, Istennek a profétája, Bálám profétája, de arra próbált őt ösztönözni, hogy Isten ellen, vagy inkább így mondom, hogy Isten népe ellen profétálja. Érdekes tanulság, melyet is lehet csinálni. Isten embere valaki, nem jól csinálni, de lehetséges megcsinálni. Isten embere, Isten profétája, Isten népe ellen profétája. Legnagyobb bűnök egyik. És Bálám belemegy ebben a játékban, képzeld el. Belemegy. És
elindul, el kell menni a bizonyos helyre, meg kell átkozni Isten népét. És megy. Mondhatom így, hogy Isten ellen megy, az Isten átkoz. És megy ezen, megy ezen az úton, és elkövetni ezt az iszonyatos engedetlenséget, és akkor úgy próbálja őt az Úr megállítani, megint csak elküld egy angyalt, és ez az angyal hivatott arra, hogy megállítsa ezt a szamár által közlekedő profétát, mert a profét, hogy a Bálán szavra, innen jön ez a szólás, meg ehhez kapcsolódó közmondása, megy ezen a szamáron, és elküld Isten egy angyalt, hogy ez megállítsa. Azt olvassuk 23. versben, hogy lezárja az utat, ez az angyal Bálám előtt, de a proféta nem látja. És nem ismeri fel ezt a tényképzetet. Tehát ott megy a proféta Bálám, ül a szamáron, mennek ezen az úton, ez lesz ez az út most nem mondom, hogy valaki jelent ezen a szamár szerepére eljátszott, de megy ezen az úton, a szamárnak a hátán, és ott megáll egy angyal, már láttunk ilyet filmet, azt mondja, itt soha nem jössz rá, és akkor nem betált. Na, ott megy, és nem látja a proféta. Még a szamár is látja, a proféta nem látja. Ilyen helyzet van. Így olvasok a 23. verset. A szamár meglátta az Úr angyalát, ahogyan ott állt az úton kivont karddal a kezében, és letért a szamár az útról, és a mezőre ment. Bálám ekkor ütni kezdte a szamarat, hogy visszaterelje az útra. Komoly hívő ember. Nem csak, hogy az Isten népének tagja, Istennek egy profétája. És nem látja az Istennek a vezetését, nem lát belőle semmit. Már kezdjétek kapizsgálni, miért mondtam azt, hogy nem csak a meg nem tért, hitre nem jutott emberekhez szólok, hanem azokhoz is, akik itt Isten emberei vagytok, és valamiért most mégsem látjátok az életetekben. Nem látjátok azt, hogy miért nem megy valami, vagy mi történik veletek. Tehát néha hívő embernek is hiányozhat ez a látás. Hogy nektek is érdemes odafigyelni. Akik hívő emberek vagytok, hitvalló keresztségen keresztül ment fiatalok vagytok, akár ifjúsági vezetők, vagy mások, lehet, hogy nincsen fotizó jelenleg. De lehet, hogy nincsen fényírás, a szemben nem tud a fényjel írni a szívedre, nincsen megnyílva a szemed. Ebben az állapotban van ez a bárány. Mit csinál? Üti a szamarát. Üti veré a szamarát. Érdekes dolog ez, mert ilyenek vagyunk mi emberek nagyon sokszor, hogy egy ilyen stressz helyzetben azt verjük meg, hogy pont, hogy figyelmeztetni minket a veszélyre. Azt verjük meg, vagy kézzel, de legalább szavakkal, vagy valahogy, aki figyelmeztet, hogy nem jó, aki segíteni szeretne, aki a jó utat mutatná. Hogyha te itt ifjúsági vezető vagy, vagy lelki pásztor, pásztor már megtapasztaltad, mi ebben a sztoriban nem Bálán vagyunk, hanem a szamár. Nagyon sokszor megvernek minket. Akkor elmondod valakinek, hogy útra vész. Ez gáz. Szembe áll, szembe nézte Istennek az angyala, téged ver. Te uralom, a tücsköd bogarak, szavakkal, van, aki még szemmel is tud verni, meg örülök a kézzel, nem vernek meg. Tudjátok az USA-ban, hogy ott nem egyszer azt történik, bemennek, ott prédikáltak, oda lépnek hozzá, egy mellövés, egy fejlődés, nagyon sok ilyen volt. Meg kell verni a szavak. Fáj az igazság, fáj, hogy ezt mondja. Bálám ebben. Na lényeg, vissza a történethez, visszaüti, veri a szamarát az útra, és akkor menne megint a szamár, de megint ott van az angyal. Hát hol lenne máshol? Ott van, nem tud mit csinálni a szamár. Fölülről a gazda ott van rajta, akit nyilván szeretett a szamár menni, az úgy üti veri őt, ott meg ott az angyal. És akkor annyit nem tud, hogy mit csinálni. A proféta hajtaná erre, a gazda, az angyal nem engedik, és akkor oda szorítja a kőfalba, az egy kőfalban az útszélén, oda szorítja a profétának a lábát a szamár. Úgy próbál valahogy kijönni ebből a helyzetből. Oda lapul az ő lába. Tudjátok, mi következik? Még nagyobb verés. Hú, mekkora verés. Nagyon nagy verést kap. Úgy szokták mondani, régi magyar mondásból, hogy üti valaki, mint a szódása lovát. Úgy is lehet mondani, hogy bálám a szamarát. Ilyen mondás eddig nem volt, de mostantól lehet. Nagyon megvan. Ebben is van egy kicsi tanulság, ez ilyen zárójeles tanulság, hogy hiába vered meg a figyelmeztetőt, a te lábad sérül meg, hogyha szembe próbálsz menni az Isten vezetésével. Vagy figyelemen kívül hagyod az Isten tiltását. Lehet, megverheted a figyelmeztetőt, a te lábad fog kilapulni, de fog megsérülni. Persze a szamár se jön pozitívan ki ebből a sztori, azt mindenképpen látjuk. Mit csinál ekkor a szamár? Már nem tud mit csinálni, olyan nyomás alatt van, kiterül. Mint a rajszín mutatják a négy lába, négy éppen, és ott kínálva. Nem tud mit csinálni.
Fölül Rüti, ott az anyja, nem tud mit csinálni. Ha még lehet, mindig erősödik a gyepálás, és ezt mondja a proféta, de kemény, meg is ölnének, ha itt lenne a kardom. Az Isten útját fel nem ismerő, nem hívő vagy hívő, nem tudja, ilyen szempontból. Az Isten útját fel nem ismerő embernek a viselkedése, mégis ölnének, ha itt lenne a kardom. Nem tudom, éreztél a helyet, mi már igen. Mégis ölnének, ha itt lenne a kardom. Csak azért, mert a szamár úgy gondolkodott, hogy jó, lehet, hogy vak vagy itt már az Isten vezetésre, és csak én látom. De én nem megyek tovább ezen az úton veled. Én erre nem tudok az áldásomat adni, mert nem tudok hozzájárulásomat adni. Az Isten leszel tovább. Inkább kilapulok úgy, hogy vagyok lehet, hogy minden, de én egyszerűen nem megyek tovább. Amikor nem működnek a tervek az életemben, ott van ez, amiről beszéltem, egy láthatatlan üvegfal, nem működnek. Akkor vajon te mit csinálsz? Lehet, hogy kimész a környezetednek. Tudod, kik nem? Azoknak, akik a legközelebb vannak, és próbálnának téged erre a szerencsétlen rossz voltam leszed, azok nem tésznek el legjobban. Tehát a házastársak, barátod, vőlegényed, mennyasszonyod, édesapád, édesanyád, legjobb barátod, kollégista társadalmányád. Ott van a környezetedben. Ő próbálna óvni téged a rossz útra, a fordulástól, és ütöd vered. Még az is lehet, hogy ilyen indulat is van benned, hogy meg is ölni. A lényeg ebben a történetben, hogy te nem haladsz előre, és nem az a lényeg, hogy mi van a szamárban. A szamár fontos. De most nekem számít az, hogy mi van, hogyha már van egy alapotány, és te nem tudsz előre haladni. Hogy gyakorlatilag az van, hogy Isten túlságosan szeret téged ahhoz, hogy engedjél azon az úton. Bálán ezzel együtt, hogy ilyen lett. Annyira szerette, hogy nem akarta. Mert nem az volt, hogy Isten félt attól, most elmegy Bálánhoz, megátkozza Isten népét, fú, akkor itt mekkora problémák lesznek. Isten csinál egy ilyet, azt az átok nem érvényes. Bálánhoz szerette túlságosan, hogy ő elmenjen, megátkozza az Isten népére. Hogy fog élni a lelki ismeretre? Hogy fog élni ez után? Túlságosan szeret. Mi van, hogyha Isten téged túlságosan szeret ahhoz a dologhoz, hogy menjél azon az úton, amit te annyira szeretnél? Csak a szamara bégednek körülötted, nem jó ez az irány. Ő nem akarja azt, Isten, hogy te ebben a dologban elveszel. Ha most ilyen helyzetben vagy, hogy látod, hogy mennél, de nem sikerül, megmagyarázhatatlan, miért nem megy az előre haladás. Hát úgy tűnik, hogy már a piros szőnyeg is van, és nem haladsz előre. Két dolgot tudsz tenni. Az egyik, hogy megveredtél a szamarát, amit már sokszor megtettél. A másik, hogy fölfigyelsz végre a szamára, vagy a szamarokra, akik adják neked a jelzést, és kéred az Istent, hogy nyíljanak meg a te szemeid, hogy lássad, hogy mi a te előre haladásod akadálya. Úgyhogy ezt a történetet összefoglalva, te nem a körülötted lévőket hibáztasd, amiatt, hogy akadályok vannak a te életedben, főleg azok, akik hisznek benne, főleg azokat, akik a legjobban segítenek téged, főleg azokat, akiket figyelmeztetnek, hogy ez nem az Ádámságokban ez az út, ez nem tartalmaz fel, ne ezekre haragudjál. Nincsen előrehaladás az életedben, de egyetlen probléma van, hogy te nem látod a problémát. Ez a nagy probléma, hogy nem látod a problémát. Ha látnád a problémát, látnád előrehaladásod akadályát, más lenne az egész. Akkor kérned kell az Isten, hogy adjunk neked erre is érzékszer, hogy lásson meg előrehaladásodnak az akadályát. Harmadik, ha Isten felnyitja a te lelki szemeidet, akkor meglátod Isten védelmét az életedben. Ha meglátod Isten védelmét, miért kell ezt meglátni? Időről időre úgy érezzük, bármelyik úgy érezheti, vagy úgy érezzük, hogy támadások érnek bennünket. Az emberi életnek a része. És vannak valós támadások, és vannak olyanok, amiket te képzelsz meg. De mindig úgy érzed, hogy jaj, van valamiféle dolog, van veszély, lehet, hogy jelenleg van az életeden veszély. Azt gondolod, hogy anyagilag nem tudod fenntartani magad. Vagy azt gondolod, hogy nem tudod tovább végezni a tanulmányodat, meg kell szakítani, abba kell, hogy nem tudsz tovább egyetemistán, hogy el kell menni dolgozni. Vagy attól izgulsz ennyire, attól félsz ennyire, hogy nem fogod megtalálni a párodat. Valami gond lesz ezzel, vagy ki tudja még mennyi minden. A paranoid ember annyiban különbözik, hogy mindezek mellé még mindig oda tesz képzelt személyeket, és azt mondja, hogy azért vannak velem ezek a bajok, mert ez vagy az engem ki akar csinálni.
valóság is lehet, de az is lehet, hogy ez csak egy ilyen paraboliás látás, hogy ki akarnak engem csinálni. Akárhogy is van. Jelenleg az életeden akár valós, igaz veszély van, vagy képzelt veszélyben vagy, szükséged van akkor is arra, hogy érezzed, hogy az Isten véd téged. Mert azok a nagy szponzorok, akik valameddig mindig mögötted állnak, egy ideig a szüleink azok, vagy lesz neked valami nagy befolyásos barátod, vagy ki tudja meg ki mindenki, azt mondom, vannak nekem ilyen nagy erős barátok, nagy erős szponzoroknak, mindig ideiglenes. Tehát csak eljutsz egy idő után oda, hogy van az Istennek a védelme az életedet és azt érzékeled, vagy nagyon kevés lesz a befolyásos, valamilyen módon is, bármilyen módon is befolyásos embereknek a védelme. Szükséged van arra, hogy az Isten védelmét éld meg. A történet, amit hozok ehhez, Királyok második könyvéből származik, a 6. részből. Ott azokban a történetekben rengeteg leírás van az izraeli arámi háborúkról. Az arámok és az izraeliek állandóan harcban voltak egymással, óriási csaták, háborúk voltak, és az történt, hogy Isten mindig adott egy látást, ez most csak mellékszánként mondom, hogy itt is a látás volt, adott egy látást, egy felismerést, egy kijelentést az ő szolgájának, Elizeus profétának, hogy az meglássa, megértse az arámi haditervet előre. Tehát ott van Istennek ez az ember, ez a profét, és meglátja mindig pontosan, hogy mit fognak csinálni az arámiak, hogy fognak támadni. Persze, hogy egyből oda ment az izraeli királyhoz, elment az izraeli királynak, hogy mi a haditervet. Még csak holnap jönnek, de a proféta már pontra elmondta, hogy lesz. Fel tudtak készülni, és mindig nagy győzelmeket arattak az izraeli seregek, az arámiak, hogy nem értették, hogy mi történik. Most elúgta ezt az arámia királya, és azt gondolta, hogy téma van a csapatban. Valamelyik táborban biztos szivárogtatja az információt, meg is kérdezi, hogy árul lehet közöttük, ki az. És akkor így olvassuk, 2 Királyok 6.12-ben, ekkor az egyik udvari embere így szólt: senki, uram király, de az Izraelben lévő Elizeus proféta megmondja Izrael királyának még azokat a dolgokat is, amelyekről te a hálószobában beszélsz. Eddig az idézet. És ekkor azt mondja, hát akkor nem. A sereget kell megtámadni, ezt a profétát kell megölni. És megindul az összevont arámi sereg. Mennek Elizeus profétára, hogy megöljék. Mindenki, hatalmas sereg. Ott van a kis Elizeus. Körbeveszik Dótán városát, ott tartózkodott a proféta. Hegyek közötti hölgyben volt, körbeveszik, hogy most megöljék. És reggel jön ki a proféta szolgája, volt neki ilyen, asszisztense, kijön a ház elé, 10 érben, hogy van, fölnézés, mint ahogy a filmekben mutatják, hogy jönnek a lovasok, vagy katonák, mindenki körbe a hegyen, és ennyire csak jönnek. Mindenki esik a kezéből, és beszalad, és azt mondja, a profétának elvesztek végünk, megöllek minket. A profétát jöttek megölni, tehát nyilvánvalóan az ő emberesen fogja ezt megúszni. És akkor jön a kulcs meg ebben a történetben, mint az Isten ember azt mondja nekik, hogy ne izgulj, mert többen vannak velünk, mint elmenjünk. A Géházi, már sok csodát láttam a proféta szolgálatában, de mitől beszélsz? Hát ez örültség! Mi vagyunk ketten, azt oda nézd, mennyien vannak, és képzeljétek el ott a lovasokat, képzeljétek el a harci szekereket, a gyalogosokat, a lovagokat, villognak, csillognak a fegyverek, mindjárt rángulottanak. Na és akkor figyeljetek, 6.17, majd Elizeus így imádkozott. Uram, nyisd meg a szemét, hadd lássam. És az Úr megnyitotta a szolgálatnak a szemét, és az meglátta, hogy tele van a hegy Elizeus körül tüzes lovakkal és harci kocsikkal. Eddig is ott van. Elizeus mindvégig látta. Géházinak, a hívő embernek, a proféta jobbkezének, ifjúsági pásztor helyettesnek nem volt ilyen látása. Ott volt mellett, és jaj, hát csak elvesség van, itt annyi baj van. Azt mondja Elizeus, ó, uram, annyira szükségünk vagy, hogy meglássa ő is, hogy te védelmet van az életünk. Én hiába bíbasztanám, ó, lesz ennél jobb dolg, úgyhogy hiába mondanám egy bár. Lehet, hogy te ilyen helyzetben vagy. Hogy bárki bármit mondhat neked, vigasztalhatnak téged, arra van szükséged, hogy te meglásd az Isten védelmét az életedben. Meglásd azt, hogy többen vannak veled, mint ellened. Lehet, hogy sokan vannak most ellened. És te látod ezeket a lovagokat és
harcikocsikat és sok mindent, és azt mondta, hogy ezt én nem fogunk tudni megcsinálni itt annyi. Itt a vég. Ez nem megy. Ha nem látod a védelmet, akkor nagy probléma. Azért kell, hogy így imádkozzon a profit, hogy uram, hadd lássam. Most itt van még egy nagyon érdekes csavar, amit most nincs időm elmondani, de olvassátok ezt a történetet. Csak egy mondatban. Utána még az is történik, hogy Isten elveszi a látását az arámi hadseregnek, megvakulnak szinte, és mennek, és besétálnak az izraeli hadseregnek a gyűrűjébe. Akkor Isten visszaadja a látást, és akkor nézik, hú, körbe vagyunk véve. Elveszi a látást, visszaadja a látást. Nem volt lelkilátás, lehet utána lelkilátás. Ha van hihetetlen történet, nagyon-nagyon el kell olvasni, mert az egészben megy ez a van látás, nincs látás, kinek van, kinek nincs látás, a csodálatos dolog. A lényeg, hogyha te lelki szemeid zárva vannak, nincs egy ilyen érzékszerved még, de nem látod le az Istennek a védelmét az életedet. Ebből nagyon sok bizonytalanság jön rá. Ebből nagyon-nagyon sok félelem jön rá, semmit nem tudsz csinálni. Holnap nem tudsz el. Olyan félelem, olyan bizonytalanságok jönnek rá, amiszont felnyitja Isten a te szemeidet, akkor meglátod az Isten védelmét az életeden, és aztán azt fogod látni, hogy tényleg éjjel-nappal ott vannak az ő angyalai körülötted, és védelem téged. És az utolsó befejező, hát itt már nagyon röviden kell az idő hiányában, hivatkozom erre a történetre. Lukács evangéliumának 24. részében van ez leírva. Ez Jézus Krisztus halála és feltámadása után történik. Azt mondják, hogy volt két tanítvány, akik mentek Jeruzsálemből Emmausba. Másik településre, egy kisvárosba. És megy ez a két tanítvány, és nem annak körül. A mester, akiben mi hittünk, akiért mindent feladunk, meghalt. Mennek illetőre. Csatlakozik hozzánk egy idegen. És ők elkezdik, ha valamire egyáltalán képesek lelkesedni, akkor ez a magyarázat ebben lelkesek, hogy nem tudod, mi minden történt itt. Volt egy Jézus, ez történt, elmondják neki az egészet. Nem ismerik fel, hogy Jézus az, aki csatlakozik hozzá. Miért? Hát az ige valami ilyesmit próbál magyarázni, hogy látták ezt a szemüket, de lelki látásuk nem volt. Lelki háló volt a szemükről, ilyen is van, hogy látszik. Ilyen lelki zöld hájra nem ismerkedik, hogy ez Jézus. Mennek el, aztán mondják neki a Jézusnak a dolgait, mindent elmagyaráznak, és így írja a 24. rész 16. vers, semmi látásukat azonban valami akadályoztak, és nem ismerték fel őt. Vakok. Jézus tanítványa. Vakok. Elkileg vakok, nem ismerik fel őt. Gyászolnak, szomorodnak, önsajnálók, félők, félelemben vannak, most velünk is ilyesmi fog történni. Akik Jézust megölték, azok velünk sem lesznek nagyon kegyelmesek. És amikor megérkeznek, akkor leülnek vacsorázni, és ez az idegennek vélt személy, aki Jézus, leül velük, és ketté törje a kenyeret. Na figyeljetek, 24-13, nem lesz benne már újdonság ezek után, hogy vajon mi történik velük. 24-13, erre megnyílt a szemük, és felismerték. Ő azonban eltűnt előnünk. Úgyhogy, kedves testvéreim, itt testvéreim, akik itt vagytok testvérek, a kedves vendégeim. Én nem tudom, hogy ti kit vagy mit gyászoltok. Kinek vagy minek az elvesztésén szomorkodtok annyira, hogy nem ismeritek fel egyszerűen Jézust. Nem ismeritek fel azt, hogy ő közelben jár. Mert erről szól ez a negyedik pont, hogy ha Isten felnyitja a te lelki szemeidet, akkor meglátod, hogy Jézus mindvégig eddig az életedben nagyon közel volt hozzá, velem járt, velem ment egy úton. Lehet, hogy te annyira szomorodsz valami miatt, annyira gyászolsz valami miatt. Elvesztettél egy barátot? Vagy barátnőt? Azonos nemű barátodat, jó barátodat? Vagy szeretnéd meg akivel jártál, akire azt gondoltad, ő lesz a minden? Hogy elveszítetted szülődet, szüleidet, és ki tudja mit. Lehet, hogy annyira elkapja a te lelkedet, szívedet ez a gondolat, hogy egyszerűen nem látod, hogy Jézus mit végig veled, ott ment veled, te osztottad neki az észt,
Jézusról, az Isten dolgairól, ilyenek, hogy elmondjuk a teológiát, elmondjuk a hitvallásokat, hogy kéne erre tanulni Jézus. Ő meg hallgatja őket, na mondjátok, hogy volt még ezzel Jézusra, na hogy volt? Nem ismered fel. De ott van benned egy ekkora sérülés, vagy bármi más. Mit vesztettél? Egy szeretett szemét, az egészségedet, munkahelyedet, barátot, bármi más. A veszteség miatt vak lehetsz. Pedig arra van szükséged, hogy megnyíljon a szemed, és legyen szemed. Végezetül már csak arról szeretnék szólni, hogy mi kell ahhoz, hogy megnyíljon a szemed, ami eddig zárva volt. Ez a két csoport, akik itt voltak eddig. Azokba tartozol, akik még soha nem adták át a szívül az életeket az Úrnak. Ha tudod, nem más kell tenni ez. Egyrészt ez valóban egy nagyon, a szó helyes értelemben, ez valóban egy misztikus dolog. Egy lelki, szellemi dolog. Másrészt egy rendkívül egyszerű dolog. Már megtenni lehet, hogy nem egyszerű. Azt kellett mondani, hogy hát igen, én szeretném ezeket az érzékszelmet. Szeretném ezeket megtapasztalni. Én odaadom most az életem irányítását az Isten kezére. Ezen ő legyen az, amit a halálra kellett neki maga. Ebbe benne van az is, hogy ő neki megvalog a bűnére, tudat eszed, hogy ilyen és ilyen védkeim voltak Isten. Ezt is leteszem neked. Ez egy része annak a csomagnak, hogy azt mondta, hogy ő az így uram, hogy nincs előtte titok, hallgatja a bűnére, megvallom neki, megváltottam vele, és irányíthatja a jelenet, irányíthatja a jövőben. Amikor te ezt a döntést meghozod, amikor te ezt mondod, akkor felismered, hogy Jézus veled járt, hogy már szégyen bátadni magadtól, nem tudsz ilyet hozni. De mégis várni tőled ezt a viszontlépést. Egyet kell lépni neked. Szent Iles erről beszél, egyet kell lépnél. És te már nagyon-nagyon sokat lépett. Jézus Krisztus már. Ezért hallom értelem ezt. Lépj meg ezt a lépést, hogyha te erre vágyakozol. Mert akkor a tiéd lehet. Ez a hitre jutásod, ez a megtérésed, és ebből lesz egy újjászületésed. Megszületsz, és megkapod ezeket az érzékszerveket. Látni fogod, hogy mi a megoldás a problémának. Látni fogod, hogy mi az a láthatatlan akadály, ami miatt nem tudsz előre menni, ami miatt nem tudsz semmilyen módon előre haladni. Látni fogod azt, hogy az Isten mindvégig ott volt és őrzött téged, és most is többen vannak te veled. És látni fogod azt is, hogy Jézus a közelemben jár mindenki. Másik, hogyha abba a csoportba tartozol, aki már Isten gyermeke vagy, akkor azt kellene meglátni, hogy miért alakult ki mégis a zöld hája. Legtöbb esetben engedetlenség miatt. Valami bűnnel kapcsolatban, valami olyan dologgal kapcsolatban, amitől szeretett volna téged megszabadítani, de neked ugye volt egy olyan terület, amit azt mondom, én ezt magamnak azért megtartom. Ezt én magamnak szeretném. Ezt nem akarom átolni. Lehet, hogy egy olyan titkos bűn, amiben csak te vagy, meg a számítógép képernyője. Lehet, hogy egy olyan bűn, amiben van még egy személy. Ez lehet, hogy olyan bűn sokak felé követszel. Én nem tudom kiről ki. De egyrészt te tudod, másrészt meg az Isten lelke tudja. Tudod miért? Mert fotózza. Fotózza ezt a bűnöket. Bár nagyon vidáman szeretné ezeket a fotókat megsemmisíteni. De megvan. Megvan. És minden titok, minden rejtett dolog egyszerűen a fénybe fog kerülni. Képzeld el, ha már az a cimbújúba át, oda át nem ekkora vásznak lesznek. Nagyon-nagyon. Ez a fal nem egy hozzá, hogy mekkora vásznak lesznek, és az előadásra mindenki be fog ülni. Akkor ilyeneket fognak mondani, hogy hát már oda álltam, hogy gyertek el ma este is. Jön Steiner Józsi titkos élete. Áááá, mindenki, hogy azt megnézzük. Ott fognak megnézni. Érted? Na, Gut is ennyi, és te ott most jön át, most vagy utalány. És mindegyik ötökét el kéne mondani a neveket. Képzeld el. De ezt képzeld el. És akkor be fog ülni az apukád. Most nem, nem belőle, fiam, nem. De beül a apukád, a kishúgod, a tanítónéni, a lelki pásztor, mindenki, és akkor megnézik a te életedet is. És mindenki. Milyen filmeket fogok nézni? Valami ilyesmi lesz. Jézus erről beszél, hogy nincsen belejtett dolog, ami kéne belőle. Kivéve a
azok a filmek, amik letöröltetnek. Kivéve azok a Winchesterek, amelyek reformatáltatnak. Igaz? Kivéve azok az iPhone-ok, amelyek medencébe estek, tudjátok, miről beszélek. Akkor befogadom a medencébe, bemerjük, és utána hát az belekerült az iPhone-ba. Szóval azok a memóriák megsemmisülnek ez a lét. Értitek? Azon nem sok minden maradunk. Egy darab így jól, ciklázat, filozat. És ezt el tudod érni. Ezt el tudod érni. Ez meg tudod érni. Meg lehet semmisíteni ezeket a felvételeket, ezeket a memóriákat, és nagyon szívesen el fogja tenni ezt az Isten. Nagyon szívesen. Hívővel vagy, de visszatartottad, mondjuk akár ilyen hív miatt. De nem csak ez lehet. Nem csak ez lehet, hogy neked ilyen titkos dolgait vannak, amik nem akarsz meg neked a vászlót nézni. Az is lehet, hogy téged hívott az Isten valamit, vagy hív folyamatosan. És te nem akarsz arra. Nem akarsz arra. Testvéreimnél jártam most Dunaharasztiban vasárnap, és Jónásról prédikáltam neki. Proféta, és egy hasonló vállal történt ez. Proféta, Isten ember elmegy, rendes ember, meg jaj, de jó. Elhívja az Isten, hogy menjen keletre, és elszabadjuk magát. Képzeld ezt nem. Teljes megvakuláshoz veszek el értelemben. Tehát lehet, hogy hív téged valamire az Isten, de te nem akarod azt megadni, nem akarod megállni. Neked annál jobb ötletem van. Te jobban tudod, hogy az Istennek mit kéne veled csinálni. Nem ő, nem az ő vezetésére mész. Nem azt csinálod, amire téged hív valami másra. Megalkít, megalkítatod, nem fogsz látni. Nem fogod látni, nem tudod ezeket élvezni. Ebből is ki kell jönni. Ezt is meg kell látni. Ezt is le kell tenni az Isten elé. Hívom a zenészeket és az énekeseket. Imádkozni fogok most, értetek? Jeltek kérem. Imádkozni fogok most, értetek többiekért, mindenkiért, akik most itt vagyunk. Szeretnék nektek arra lehetőséget adni. Akár meg nem tért embereknek, akár azoknak, akik Isten gyermekei vagyunk, de szóval valami gond van a kommunikációban. Nem születnek fényképek, szívedben a Szentlélek kijelentései, nem hoznak létre a képeket, amelyeket te látsz, értesz, amilyen szerint nem. Az imádságban te is nyitott szívvel legyél, és utána ide foglak téged előre hívni, alkoholunk össze. Tudunk itt a környéken ülni azon, hogy szeretnétek, hogy egyénenként imádkozzak veletek, mikrofont ki fogom akkor kapcsolni. Csak egyénenként. De tettek ezt a lépést, hogy akkor előre jössz, hogyha a bűnödet, a te Istenre való oda nem figyelésedet, a te bánálkodásodat le akarod megjönni. Vagy olyan sokat nem értettél mindezekből, mert eddig Isten nélkül jártál, azt mondod, hogy én most szeretnék megszületni. Hogy így kommunikálják az Istenet. Imádkozzunk. Arra kérek mindenkit, azokat is, akik nem nagyon tudják, ez mit jelent, hogy csukd be a szemed, így imádkozzunk most, hajtsd meg a fejed, és te most magadra és az Istenre figyelj, vagy Istenre és magadra a te kapcsolatodra, a veleted ülőre, ne arra bizony, hogy te elől, hogy a zenészek, vagy mit csinálnak, hanem egy kicsit csöndesekre imádkozzunk. Drága mennyei atyánk, köszönjük neked, hogy olyan sok ige versre elég hoztál ma este. És köszönöm, hogy ez olyan sokat jelenthetett azoknak, akik te vezetésed szerint járnak. És Uram, olyan reménytelennek tűnően keveset vagy semmit sem jelentettek azoknak az embereknek, akiknek ott van a lelki hányok a szemükön. Akik lelkileg nem tudnak látni, lelkileg nem tudnak hallani, ízni, tapintani, érezni semmit sem. Na milyen szörnyű, tragédiának tűnő dolog ez olyanoknál, akik a te népedbe tartozónak hallják magukat. Akik vagy a hitvalló keresztségen átmenve, vagy azt kihagyva, imaházakba, templomokba, gyülekezetekbe járnak, tartoznak. Ezen az ifi alkalmakon részt vesznek, mert itt sok fiatal van, sok a szép és a jó képű ellentétes nemű, egy jó a hangulat, szép a zene. Milyen szomorú ez a sors, milyen szomorú ez az élet vérmény, látás, hallás, érzékelés nélkül tenni mindezt. Atyám, imádkozunk azért, hogy ezeket a lelki érzékszerveket add meg nekünk.
csúcsunk van arra, hogy ne csak üssük, leerjük a szamar, és mégsem haladunk előre. Arra van szükségünk, hogy megnyisd a szemünket. Hogy meglássuk azt a forrásvizet, ami ott van előttünk, mindvégig ott volt. Hogy meglássuk abban a megmenekedésünket, megértsük, hogy mi volt a hiány. Uram, nagyon nagy szükségünk van arra, hogy meglássuk, hogy miért nem engedsz, szereteted miatt bizonyos utakra bennünket, és hogy milyen utakra szeretnél vezetni. És hogy megértsük azt, hogy a szeretetem miatt hát túlságosan szeretsz ahhoz bennünket, hogy ostobaságot értetnek. Uram, köszönjük azt, hogy arra is lehetőségünk van, hogy meglássuk, hogy milyen sokan vannak velünk, hogy te tábort jársz mindazok körül, akik téged félnek, akik téged szeretnek. Segíts nekünk meglátni azt Jézus Krisztus, hogy ami utunkon, velünk jártál. Idegenek képében is. Köszönöm, hogy velünk jártál azon az úton, amelyen ma ide eljöttünk. Lehet, hogy kombinóval, lehet, hogy autóval, lehet, hogy gyalog, de te ott voltál mindvégig velünk, meg az eddigi életutunkban is. És azért jöttél velünk, és azért vagy most itt velünk, hogy felismerjük téged. Ahogyan megnyitod a mi szemünket. Imádkozom azért, Uram, hogy mindenki ebben a teremben képes legyen most szembenézni, életében, szívében, lényében. Imádkozom azokért, akik eddig még nem fogadták el a te kenyelmedet, hogy tudjanak ma este te melletted egy döntést hozni. És imádkozom azokért a hívő drága testvéreimért, barátaimért, akiknek nem szégyelnünk kell életük újra odaszállását, akiknek nem azon kell gondolkodnia, hogy mit szólnak a többiek, mellettünk ülővel, akik azt mondják, igen, én újra látni akarom, újra hallani akarom a te hangodat, drága Isten, újra érezni akarom minden napjainkban Szentlélek vezetését. Az Úr Jézus Krisztus nevében kérlek minden. Amen. Csukjátok még vissza a szemeteket, hogy ne nézzetek föl erre, kérlek benneteket. És erre hívok most. Bátorítalak, mert nem tudhatod, hogy neked mikor szól újra ez az ige. Fogalmad sem lehet volna, hogy mikor lesz a szíved még egyszer kész, vagy mikor lesz olyan alkalmad, lehetőséged, hogy te most megtedd azt az egy lépést, amit neked kell, mert Isten a többit megtette. De ezt meg kell tenned. Nem sok lépés, de gyere ide. És ezzel az ide jöveteleddel jelezd azt, hogy te most oda akarod adni az életedet. Jézus Krisztus kezére, úgy, ahogy még soha nem tettem. Hogy ezt a döntést meghozom, Uram, de vezess engem. Védjél engem ezentől az én életemben. És hozzátok is szólok, akik Isten gyermekei vagytok, ővele jártok már, hogy rendezzétek el szívetek, lelketeknek a mélységét, gondját, problémáját, a bűnöket, az Istennek való engedetlenségeket ővele. Akkor ide előre jöttök, akkor egyénenként röviden fogok veletek imádkozni, és azt fogok tőletek kérdezni, miért jöttél ide, barátom. De azt mondasz el ott nekem, amit akarsz, de az Istennek minden mondja őszintén. De ezt vállalj fel, gyere ide előre. Ennyit vállalj fel, a Szentírás úgy tanít, hogy ha te felvállalod Jézus Krisztus, Isten és az emberek előtt, ő is fel fog vállalni majd téged, az angyalok seregei. Ha te viszont szégyelled őt, ő is szégyelledni fog téged. Most ne azon gondolkozzál, mint mondta mellette ülő, téged meghívó fél vagy, akit te meghívtál, miért te jössz előre, és nem az, akit te meghívtál vendégként. Gyere előre, és az Isten cselekedjen az életedben. Többiek pedig kérem, hogy így lehajtott fejjel, magatokban imádkozva, gondolkodva az elhangzókaton elnőtetve, magatokról és Istennel foglalkozzatok.
Hosszabb visszat